ISB építési technológia igen egyszerűen és bárhol alkalmazható. A földmunkák után az ajzat hagyományosan készül monolit vasbetonrágy szerkezettel. Az ajzat vízszigetelése után 40 cm-enként lefúrjuk a kezdő betonacélpálcákat, majd púrhabbal kőzetgyapott csíkokat ragasztunk le, amelyre az első elemsor fog kerülni. Az elemeket tűzálló ragasztó púrhabbal kötésben illesztjük egymáshoz, és soronként vízszintesen vasaljuk őket. Minden harmadik sornál 20 cm-enként függőlegesen is összevasaljuk az elemeket, illetve a pillér és sarokpontoknál erősített vasalást alkalmazunk. Az elektromos gégecsöveket a hasábok között helyezzük el. A nyílászárókhoz a kizárásokat gipszkarton vagy OSB lapokból készítjük. A betonozás minden harmadik sor után történik, ahol a fő és belső válaszfalakat egyszerre öntjük ki. Egy átlagos belmagasságú háznál a 9. sor után jön a koszorú elemsor, ami összeköti a falakat a födémmel. A koszorú sor kibetonozása után jön a zsaluzás, ahol a teljes födém alátámasztásra kerül. A födémet hosszanti és keresztirányban is vasaljuk, illetve ahol szükséges, ott erősítést is használunk. A szükséges kizárások után, mint a lépcső vagy a kémény, kezdődik a födém betonozása. A felső betonréteg elsimítása után már másnap járható a födém, és megkezdődhet a felső szint falainak rakása. Eközben már ritkítható a födém zsaluzata, a végleges kibontás 7 nap után lehetséges. A térd vagy oromfal vízszintesen és függőlegesen is vasalva van. A betonozás a talpszelement csavarok elhelyezésével történik, amire rákerül majd a tetőgerenda. Erre illesztik rá a tetőszerkezetet, melyre akár betoncserép is kerülhet. Az ISB rendszerre többféle tetőszerkezet is alkalmazható. A tetőszerkezet belülről szintén gyapottal szigetelt, melyet gipszkartonnal fedünk le. A belső falfelület már majdnem felületkész, minimális hálós glettelés után festhető vagy tapétázható, viszont fontos a pára áteresztő anyagok használata. A tetőtéri munkákkal párhuzamosan már megkezdődhetnek a belső munkálatok és a nyílászárók behelyezése. A külső falak burkolása dry-vit hálóval vagy akár terméskővel is történhet. A munkálatok befejeztével már csak az átadás van hátra.